De mindezek ellenére nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek ma, és nem is találhatnék jobb helyet arra, hogy a szombat reggelemet eltöltsem, mint veletek. I love the way you opened this event. Kati, nagyon tetszett mindaz, amit elmondtál a megnyitás keretében. I think you positioned Oriflame very clearly from the get-go what Oriflame is about. Úgy érzem, hogy te nagyon jól kifejezted azt, hogy az Oriflame-mel mit lehet elérni, és miről szól. But before we get to Oriflame, we should look at this industry as a whole to begin with. De mielőtt az Oriflame-ről kezdünk el részletesebben beszélni, egy pár szót szólnék arról, hogy miről is szól ez az egész iparág, amiben dolgozunk. Direct sales and multi-level marketing A közvetlen értékesítés és az MLM is actually a very, very interesting animal as a phenomenon. egy nagyon érdekes állatfaj. And the funny part is, you're never really going to understand the true value of it unless you're in it. That's the beauty. That's the best beauty, the best hidden secret. Mindenképpen az az érdekesség ennek az iparágnak, hogy kívülről nem igazán lehet látni, hogy mik az értékei és milyen lehetőségeket nyújt. Mindezt csak akkor érezhetjük, hogyha már benne dolgozunk. Every industry has its up and downs over the years. Every industry. Minden iparágban van fent és lent az év során, mindig változik. The fascinating part is that this does not apply to direct sales. De meglepő módon ez a fent és lentes folyamat nem vonatkozik a közvetlen értékesítésre. Whether you go 5 years back, or 10 years back, or 15 years back, direct sales has always been growing as an industry. A statisztikák és a mutatók azt mutatják, hogy akár 5 évvel ezelőtt, akár 10, akár 15 évvel ezelőtt nézzük, az MLM mindig folyamatosan egy nagyon jól teljesítő és folyamatosan fejlődő iparág volt. I mean, all the other industries shows ups and downs. This industry has never really shown decline. It's only shown increase over the years, constant. Az elmúlt évek statisztikája azt mutatja, hogy minden különböző iparágban vannak jobb periódusok és rosszabb periódusok. De ezzel szemben a közvetlen értékesítés azt mutatja, hogy ez az iparág folyamatosan fejlődik. We shouldn't only make this industry very unique, we should also make it very, very attractive. Mindezek alapján mindenképpen azt mondhatjuk, hogy ez az iparág nem csak egyedülálló emiatt, hanem nagyon vonzó is. Luckily enough, Oriflame is part of that industry. És a mi szerencsénk az, hogy az Oriflame is ebben az iparágban a közvetlen értékesítésben működik. And Oriflame is not any company in that industry. Oriflame is a leading company in that industry. És a közvetlen értékesítésen belül az Oriflame nem csak egy cég, az Oriflame az egyik legnagyobb és legdinamikusabban fejlődő cég. We are a very ambitious company. That's no secret. Az Oriflame egy rendkívül ambiciózus cég, ez egyáltalán nem titok. And I think that over the years, we have shown it over and over and over again. És azt hiszem ezt, hogy mennyire ambiciózusak vagyunk, az elmúlt évben évről évre mindig méltóképpen bizonyítottuk. And not only are we one of the leading companies, if you look at Europe alone, Oriflame is actually the largest direct selling company in Europe. És ha világszinten nézzük, Európában az Oriflame a legnagyobb közvetlen értékesítésben dolgozó cég. And every year, one or two countries within Europe, Oriflame pops up like the number one beauty company in every country. One year after the other. It's always a country. Oriflame takes the number one position. Minden évben megjelennek és eltűnnek különböző közvetlen értékesítésben dolgozó kozmetikai cégek, viszont ezzel szemben az Oriflame folyamatosan Európában a piacvezető első számú kozmetikai cég. And why is that? Minek köszönhetjük ezt? Well, it's many reasons, obviously. Ennek sok oka van természetesen. But one of the reasons is that we simply wanted a little bit more than anybody else. De a fő, alapvető oka annak, az, hogy mi mindig többre törekedtünk, és többet akartunk, mint a többi cég. We worked a little bit harder, we run a little bit harder, we simply wanted a little bit more. Mi mindig gyorsabban dolgoztunk, többet akartunk, és előtte jártunk a konkurens kozmetikai cégeknek. And on top of that, we had something none of the other companies have. És ezen felül volt még valami, ami a többi cégnek nincs. That is the most attractive remuneration model in this line of business. És ez a valami, ez a különleges dolog, az az, hogy ebben az iparágban mi kínáljuk a legvonzóbb jövedelmezési lehetőséget. Kathy mentioned about the 17 pairs, 17 salaries.
Kati már említette, hogy csak is nálunk lehetséges az, hogy egy évben 17-szer kapjon valaki fizetést. No other company can give equally good remuneration proposition in this market. Ezen a piacon ezzel azt mondhatjuk, hogy semmelyik másik cég nem ajánl olyan kedvező és vonzó jövedelemszervezési lehetőséget, mint a mi cégünk. If you ask me, I think it's the best hidden secret of this company. És hogy engem kérdeztek, ez egy hihetetlenül nagy dolog. And it shouldn't. People should know about this. És az a baj, hogy ezt nem tudják elegen. Úgy gondolom, hogy minél többen kellene, hogy értesüljenek erről. Which takes us to Hungary. És ezzel el is érkeztünk Magyarországhoz. Also, we are obviously a very ambitious Oriflame here. Természetesen mi itt az Oriflame Magyarországnál is rendkívül ambiciózusak And vagyunk. also, we will, within a short period of time, be the #1 beauty company selling direct in Hungary. És mi is arra törekszünk, és el is fogjuk érni azt, hogy mi legyünk a piacvezető első számú közvetett értékesítésben dolgozó kozmetikai cég egész Magyarországon. For the simple reason that we've got all the qualities, all the components that you need to be extremely successful. És erre azért is törekedhetünk bizadalommal, és azért is fogjuk elérni, mert mindenünk megvan ahhoz, hogy ezt megvalósítsuk. I was talking to a team here in Zököves a few days ago about 2013. Pár nappal ezelőtt a mezőkövesi direktori meetingen pár dolgot említettem 2013-ról. 2013 was not a very easy year for Hungarian industry. Ahogy már akkor is említettem, a 2013-as év egyáltalán nem volt a legkönnyebb év, se ennek az iparágnak, se az ország gazdaságának. In 2013, a lot of companies showed difficult year, big declines, a lot of retail declines. 2013-ban nagyon sok kiskereskedelemben dolgozó cég hanyatlást mutatott, vagy akár be is zárt. You know what Oriflame did? De tudjátok, hogy az Oriflame ezzel szemben hogy teljesített? Oriflame delivered its highest profitability in the history of this company in Hungary last year. Ezzel szemben az Oriflame Magyarország a cég történetében volt valaha legnagyobb profitot produkálta. Oriflame grew market share every month throughout the entire year last year in this country. Az Oriflame Magyarország a 2013-as évben hónapról hónapra egyre nagyobb piaci részesedést szerzett. If somebody is winning in this market, it is us. Mindezek alapján biztos mondhatjuk, hogy ha valaki nyertesít, akkor mi azok vagyunk. If somebody will be winning in this market, it is still us. És hogyha valaki a kozmetikai piacon még többet fog nyerni, és az ére fog törni, akkor az mi leszünk. So let me congratulate all of you, because you're all in the right place. És mindezért szeretnék nektek gratulálni, ugyanis a lehető legjobb helyen vagytok. Which brings me to the last thing I wanted to see, and that's a few things about this event and about this group and about this meeting in general. Ami elvezet ahhoz a pár végső gondolathoz, amit meg szeretnék említeni az itteni hálózattal és a mai rendezvényel kapcsolatban. Yesterday, my friend calls me from Sweden, one of my best friends. Tegnap felhívott Svédországból az egyik legjobb barátom. We summarized the week a little bit, what have you done, what have you been up to, and then of course, what are you going to do over the weekend? És beszélgettünk mindenféléről, arról, hogy telt a hétünk, mit csináltunk, és mit fogunk csinálni a hétvégén. I told him, well, I'm not going to do anything tonight. He was like, no, you're not going out, you're not going to have a drink or something in Budapest, you're going to have a great time. What are you doing? És mivel péntek volt, megkérdezte tőlem a barátom, hogy mit fog csinálni, péntek este van, elmész-e bárba, találkozol-e barátokkal, megőrülsz-e, mit fog csinálni? I was like, I got to be early tomorrow because I need to leave I have a meeting. I have a meeting outside in the country. It's a little bit further away. It's 2 hours approximately. I need to wake up early. És mondtam neki, hogy nem, ma este nem fogok elmenni bulizni, mert másnap, tehát ma reggel fontos dolgom van. Elmegyek el Miskolcra, ami azért kicsit messzebb van Budapesttől, és ezért korán fel kell kelnem. And then he starts, Saturday, that sucks. Oh my goodness, crap, I feel sorry for you. He gave me like a million spiel at how bad it was. És erre a barátom azt mondta, hogy szombat reggel, tényleg, hát ez nagyon megszívtad, nagyon sajnálok, hogy nem mehetsz el bulizni, mekkora szíves ez az egész. And it's funny, you know, it's funny because Oriflame is not really, Oriflame is obviously a work if you want to make it a work, but even when you make it a work, it's not really only that. De tudjátok, abszolút nem éreztem át ezt a részvételt, ami az ő szavaiból áradt, mert tudjátok, nekem hiába a munkám az Oriflame, egyáltalán nem így fogom fel, és egyáltalán nem éreztem, hogy ez baj lenne, sőt. Because Oriflame becomes a little bit of a lifestyle.
Mert az Oriflame egyáltalán nem egy egyszerű munka, hanem egy éles stílus. A lifestyle, the true values of this company that you heard Kathy talk about before. Egy olyan éles stílus, ami magába foglalja mindazokat az értékeket, amiket Kati bemutatott nektek a videó alapján. The core base is always going to be togetherness, it's spirit, it's passion. We're there for each other. Mert tudjátok, mindezek az értékek, az együttlét, a szellemiség, a szenvedély, ez mind valós dolog. Mi ott vagyunk egymásnak. It's not work for me being here today. It's actually a pleasure to share this event with you. That's the difference. That's what people don't understand sometimes. És mindezekért egyáltalán nem érzem felelősségnek, vagy bajnak, hogy itt vagyok ma, hanem úgy érzem, hogy ez számomra egy megtiszteltetés és egy öröm, hogy itt lehetek veletek ma reggel. És mint ahogy a barátom sem, sokan nem értik ezt a fajta hozzáállást. But again, you're never going to get it unless you're in it. That's the whole point. You got to be in it to understand this. De azt hiszem, nem is furcsa, hogy nem érti a barátom se. Mindahhoz, hogy ezt érezze és tudja az ember, benne kell, hogy legyen. If I walk in the street and ask 100 people if you know what Oriflame is, most likely all 100 of them are going to say, yeah, I know what it is. És hogyha most kimennénk az utcára és megkérdeznénk embereket, hogy tudják-e mi az Oriflame, valószínűleg nagyon sokan azt mondanák, hogy igen, hallottak már az Oriflame-ről. But I can assure you, maybe one, if even that, knows what Oriflame is really about. De biztosíthatok titeket, hogy ebből a sok emberből, aki mind azt mondaná, hogy igen, hallottam már az Oriflame-ről, maximum egy lenne, aki igazán tudná és érezné, hogy miről is szól az Oriflame. And that is exactly part of our job, to educate that people, what Oriflame is actually really about. És ezért is nagyon fontos az, hogy megtanítsuk az embereknek, elmagyarázzuk nekik azt, hogy miről is szól az Oriflame. So yesterday evening, when my friend goes, oh my goodness, you're working on Saturday, what am I going to tell him? És ennek alapján, amikor például tegnap este a barátom szánakozott, hogy szombat reggel. Last time I did this to my other best friend, you know what he told me? I tried to explain that it's more, it's part of what I do. I don't feel this is not a work, this is different. Akkor hogy is magyarázhatnám el például ennek a barátomnak, hogy miért nincs igaza, miért nincs úgy, ahogy ő gondolja. Meg volt már egy másik barátom is, akinek megpróbáltam elmagyarázni, hogy miért más érzés, miben más ez az egész, és hogy kell ezt felfogni. His comment was, ever since you moved out of Sweden, dude, you become very weird. Akkor, amikor a barátomnak ezt megpróbáltam elmagyarázni, ő erre csak annyit mondott, hogy tudod mit, mióta elköltöztél Svédországból, nagyon fura vagy. What are you going to tell us? Mit lehet erre mondani? I'm very happy to be here today. De az biztos, hogy nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek ma. And I want to thank you for inviting me here today. És nagyon köszönöm, hogy elhívtatok. You know, the Boja group is actually one of the highest performing groups in Europe. Mint tudjátok, a Boja csapat egész Európában az egyik legnagyobb forgalmat és minden teljesítményben a legjobban teljesítő csapat. It's one of the absolute most important groups in Europe. Tehát abszolút az elsők között van egész Európában. And I have to tell you that ever since I set my foot in this country, és mióta megérkeztem Magyarországra, I felt home. attól az első perctől fogva otthon éreztem magam. And part of that was because I was very well embraced. És ennek az fő oka az volt, hogy annyira kedvesen és melegen fogadtak. This group is very important to me. És ezért is van az, hogy mindez a kedvesség miatt, amit ettől a csapattól, a Boja csapattól éreztem. It took me in, it accepted me, it talked to me, it taught me. Mindazok a kedves gesztusok, az elfogadás, minden, amit tanultam tőlük, amit elmagyaráztak nekem. And we did all that in true Oriflame values. Mindez annyira sokat jelentett, és annyira jól reprezentálta mindazokat az értékeket, amiket az Oriflame-nél mi mind osztunk. So coming here is always a great pleasure for me. És ezek miatt különös öröm nekem az, hogy itt lehetek veletek ma. So to summarize what I'm trying to tell you, Tehát, hogy összefoglalja mindazt, amit eddig említettem, we are in the right industry. mi kifejezetten és biztosan a lehető legjobb iparágban vagyunk, We are in the right company. a lehető legjobb cégnél vagyunk, We're in the best country. a lehető legjobb országban vagyunk, And we belong to one of the most powerful networks in Europe. és ti mind az egész Európában felelhető egyik leghatalmasabb és legjobb hálózatnál vagytok. You're in the right place. Tehát biztos mondhatjuk, hogy a lehető legjobb helyen vagytok. Thank you. Köszönöm szépen!